Távol tőlünk más vidéken néhány pásztornyáért őrzött kint a sötét éj réten, mikor egyszer nagy fényesség ragyogta be azt az estét, s angyal szállt alá a rétre. Nézték a pásztorok félve, megrettenve, megigézve, és az angyal akkor így szólt. Ne féljetek, emberek! Nagy örömöt hirdetek, mert kisgyermek született Betlehemben. Ő az, akit vártatok, itt mindenki áhított, békét oszt közöttetek, és a világ királya lesz, Jézus a neve. Álmodom-e vagy valóság? Éjszaka van világosság? Angyal hozott üzenetet, én bizony fölkeregedek. Megkeresem Betlehemet, Betlehemben a kisgyerek. Várj meg, én is veled megyek. Igen, itt ne hagyjatok, én is kíváncsi vagyok. Üres kézzel nem mehetünk, illik ajándékot vigyünk. A pásztorok elsiettek megkeresni a kisgyereket. Eközben napkelet felől 3 király, Gáspár elől, aztán Mennyei, Boldizsár ajándékkal indul már. Menjél, Boldizsár, valamilyen jelre vár. Merre menjünk, hol keressük a helyet, el ne tévesszük, megtaláljuk, megcsodáljuk, térdre borulva imádjuk. Csillag ragyog égi réten, az legyen az én vezérem. Hol a csillag majd megáll, szívem nyugalmat talál. Hol a csillag majd megáll, szívünk nyugalmat talál. Betlehem istállóban szalmán fekszik ágyhelyen, szendereg egy kisgyerek, bújával betakarja, énekével elringatja édesanyja Mária. Szememben a könnyek fátyol, kicsi fiam, biztos felszól, nincsen bölcsőd, csak egy jelszól, szememben a könnyek fátyol. És a jámbor állatok szépen körben állnak ott. Szelíd-szemű tehenek lehelnek rá meleget, néma juhok nézegetik, párájukkal melengetik. Ám hirtelen kopogtatnak, a királyok már itt vannak. Messze napkeletről jöttünk, fényes csillagot követtünk. Fényes csillag azt mutatta, megszülettél kis Jézuska. Gáspár, menjél, Boldizsár, látod, ím előtted áll. Fejet hajtunk, letérdelünk, kicsi Jézus ünnepelünk. Fogadd el az ajándékunk, benne van jó szándékunk. Hoztunk aranyat, tömjét, mirhát, kérve kérünk, hogy ne sírhát. Kicsi szemét föl is nyitja, mosolyog már a Jézuska. Most valaki halkan kopog, megérkeztek a pásztorok. Pásztorok, eljünk fel, hamar induljunk el. Betlehem városában, rongyos istállóskában, siessünk, megkésünk, még az éjjel hamar odaérhessünk. Adjon Isten szép jó estét! Köszöntjük a kis Gödecskét! Épp vigyáztunk a nyájunkra, angyal jár meg számunkra. Azt mondta, világjelöttél, hogy minden ember szeressél. Mi már oly régóta várunk, beleőszült a szakállunk. Úgy örülünk, mindjárt táncra perdülünk. Most ne bolondozzatok, hát ha éppen aludunk. Jaj, én úgy örülök neked, kész szememből a víz pereg. Ha egy kisgyermek születik, öreg ember már környezik. Sír a szeme, úgy örül, hogy már nem lesz egyedül. Annyit mondok én ti néktek, minden kisgyed nagy ígéret. Fejünket mi is meghajtjuk, és ajándékunkat átadjuk. Hoztunk sajtot, vajat, tejet, és örömünket hoztuk neked. A jászolt mind körbeveszik, kis Jézuskát ünnepelik.
Csillag ragyog égi réten, s a jászolban fekszik szépen, rongypújjával betakarva az újszülött kis Jézuska. Édesanyja elringatja, énekével altatgatja, fejet hajtanak a bölcsek, s elmennek, ahogy jöttek. Elbúcsúznak a pásztorok, elpihennek az állatok. Üres szalmán a jászolva, rongypújjával betakarva, álmodik a kis A karácsony éjszakáján, Jézus születése napján, örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus megszületett. Jézus ágyán nincsen paplan, jaj, megfázik az ártatlan, hogy is lehetne bundrája, elveszett a báránykája. Nagyon szépen köszönjük a